Zászlóvivő, jobbra és balra! Egy! Irány utána, építs! Mit tudjátok ti, hogy mi az igazi szeretet? Hogy én nem szeretem a magyart? Hát miért élek én, ha nem ezért a szeretetért? Csak hogy én másként tanultam szeretni, mint ti. Még jóformán gyermek voltam, amikor megütköztem a Tar Serint fiával. A csata előtti élen ott álltam a domboldalon. A királyi sátor előtt, a csillagos ég alatt. Csönd volt körülöttem, csak Venszelin lovag járta az őröket. Túlnan az erdőszélem a koppán sátrai. Középen égett a mágia, a somogyi táltosok áldoztak a szent kő előtt. És akkor elgondoltam, odaát is magyarok vannak, és ideát is magyarok vannak.
S holnap az egyik magyar aprítja a másikat. Miért? Én értem. Az én királyságomért. És akkor történt valami. Valami, amit te nem érthetsz. Valami rettenetes és nagyszerű. A szívemet itt a két élő kard hasította volna át. Ott meg tudtam volna halni egy áltó helyemben, hogy egy csepp magyar vérrel kevesebb hulljon. De ugyanakkor csillag gyulladt ki a szívemben, és megértettem, hogy miért a harc, miért a vérontás. Nem én értem az én hitvány hatalmamért, hanem ő értük. Mert meghalnak nálam nélkül, hogy igazán éljenek, hogy megmaradjanak a nagy nemzetek között, hogy gyökeret verjenek, és el ne pusztuljanak ezen a földön. Mert nincs élet a Krisztuson kívül. Nincs itt menekülés a kereszten kívül. És én akkor ott lettem magyar király, és másnap győztem, és le nem tettem máig a kardot. Forgattam a tudatlan magyar ellen, a holnapi nagyszerűség magyarjaiért. Minden ítélet, amit kimondtam magyar fejekre, minden darabka föld, amit elvettem tőlük, hogy idegennek adjam, nekem jobban fájt itt nekik, de mégis megtettem, mert így volt jó nekik, mert azt akartam, hogy éljenek, még ha ők maguk nem akarják is. És megépítettem az én nemzetemet, az én nemzetem ellenére is, mert ezért állított ide engem az Úristen, mert ez az én küldetésem, és ez az én szeretetem. Véres szeretet, kegyetlen szeretet, erős, mint a halál. Attól tanultam, aki keresztre feszítette magát az emberekért, mert Krisztus nem alkuszik. Az igazság nem alkuszik, a tűz és víz nem alkuszik, és az ellenség sem alkuszik. Hát nem halljátok, hogy köszörlik már a bártak a nyakunknak a lajta helyén, s odalent Bizáncban. Most van itt a döntő óra, most válik el élet vagy halál. Ezért sürgető, égető az én dolgom, én nem bárhatok, én nem alkuthatok, én nem lehetek kíméletes, mert egynek sem szabad elpusztulnia azok közül, akiket rám bízott az Isten. Érted már, mit akarok én tőled, vazul? Szent király utódom, ez az isteni szellem ereje, amelyet te még nem ismersz, de majd megismered, mert enélkül az erő nélkül tehetetlen vagy, nyomorult vagy, de ezzel az erővel mindenre képes vagy. Csak egyszer odaad magad az Istennek, és csodát fogsz látni. Magadon fogod látni a csodát, s utána csodákat fogsz tenni. Nézd, az apostoli király könyörög hozzád, könyörülj rajtam, könyörülj az országon, nincs senkim rajtad kívül. Az országot neked kell megváltanod. Vagy megváltója leszel, vagy árulója. Uram, mit tettem én? Hol vétettem el? Te akartad így, Uram. Te tetted Péterré Pétert, vazullá vazult. Mit akarsz tőlem, Uram, mit akarsz tőlem? Mutass jelet, ne engedd kétségbe esnem. Mindazonáltal legyen meg a te akaratod. Uram, itt állok, életem romjai, szegényebben, mint a koldus, úttalanabbul, mint az eltévedt gyermek. Mindennek vége. A világ meghalt, az ember meghalt, István király meghalt, most már nincs senki más, csak az Isten. Nincs, aki szeresse őket, nincs, aki vígasztalja őket, nincs, aki oltalmazza őket. Csak te, Uram! Én a te kezedbe adom ezt az országot. Mától fogva ez az ország a te országod. Magyarok, királyt koronál. Nem mának, nem holnapnak. Az örökké valóságnak, amely tiétek mindörökké. És ti az örökké valóságé vagytok mindörökké. Boldog asszony anyám! Te oltalmazd árva népemet. Mától fogva két országban uralkodol. A mennyországban és Magyarországon.